Nagy szeretettel köszöntök mindenkit a mai ünnepségünkön, és felkérem Leopold Tünde intézményvezetőt, hogy nyissa meg az ünnepségünket és köszöntse az itt jelenlévőket. Köszönöm. Tisztelt meghívottak, kedves vendégek, kollégák! Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit ezen a felemelő napon, a Vargyasi óvodában. Örömünnepre gyűltünk ma össze. Nagy nap a mai, ugyanis a mai napon kerül sor óvodánk felújított épületének átadó ünnepéjére, amelyet mindannyian nagyon vártunk. Vártuk, mert a mai napon egy példátlan felújítási folyamat végét ünnepelhetjük. Úgy gondolom, hogy az oktatásba fektetett pénz nem elfecsülélt erőfeszítés, mivel a gyerekek azok, akik következő generációként szebbé, jobbá, szerethetőbbé tehetik a világot. Úgy érzem, ez az új kezdet nem csak a gyerekeknek szól, hanem mindannyiunknak, pedagógusoknak, szülőknek, kisegítő alkalmazottaknak és községünk mindenkori vezetőinek, mert mi mindannyian a gyerekekért vagyunk, és ezt nem szabad szem előtt évesztenünk. Felelősséggel tartozunk. Mivel első körben nem sikerült az óvoda épületét felújítani, ezért az udvaron egy modern játszótér létesült, megújult a kerítésünk, és a régi kaput egy szép, faragott székelykapura cserélhettük. Éppen ezért a mai nap nekünk egy kettős ünnep. Mindezekért köszönetünket és hálánkat szeretnénk kifejezni azoknak az embereknek, egyesületeknek és intézményeknek, amelyek segítsége nélkül most nem lehetnénk itt ebben a felújított intézményben. Köszönetünket fejezzük ki a magyar kormánynak és a Nemzetpolitikai Államtitkárságnak, akit ezúttal dr. Szilágyi Péter helyettes államtitkár úr és Tóth László főkonzul úr képvisel. Köszönjük a Romániai Magyar Pedagógusok Szövetségének támogatását, Borúsítódi Botond elnök úrnak és csapatának, valamint Dime János széki elnöknek. Hálánkat fejezzük ki Mecs polgármester úrnak és csapatának. Tudjuk, hogy milyen, amikor a polgármester úr felpártol és támogat egy nemes célt, és azt is tudjuk, hogy milyen, ha egy vezető nem tekinti szívügyének. Köszönetünket fejezzük ki az Andes Impex és az IMI Engyüli építkezési vállalatoknak. Török Imrének köszönjük a csodálatos székelykaput. Végül, de nem utolsó sorban, köszönöm a szülők, kollégák önzetlen segítségét, ami nélkül nem valósulhatott volna meg a mai ünnepély. Záró gondolatként Rudolf Steiner szavaival szeretnék élni, amely legyen útmutató mindannyiunk számára, hogy ez a felújított komplexum valóban azt a célt szolgálja, amire hivatott. Az a feladatunk, hogy a gyermekek környezetében olyan hatást fejtsünk ki, hogy egészen a gondolatokba és érzületekben menően a jót, az igazat, szépet és a bölcset utánozó lényé lehessen. Adja a fejvaló, hogy ennek tudjunk és akarunk eleget tenni. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönjük szépen az igazgatónak és további sok sikert és jó munkát kívánunk, meg boldog gyerekeket ebben az intézményben. Most pedig felkérem dr. Szilágyi Péter helyettes államtitkár urat, hogy a magyar kormány részéről is mondja el a gondolatait. Tisztelt egybegyűltek, kedves vendégek, tisztelt hölgyeim és uraim! Sok szeretettel köszöntöm Önöket Magyarország kormánya és a miniszterelnökség nemzetpolitikai államtitkársága nevében. Amelyik gyermek az óvodás közösségben jó alapokat kap, azt egész életére nézve biztos értékrenddel ajándékozzák meg. Ezeket a jó alapokat olyan apróságok is szilárdítják, mint a közös mondókák és éneklések, vagy az udvariasság első szabályai. Talán ezek az alapok lesznek a szülőföldön kapott értékek, emlékek első, féltve őrzött kincsei, melyet majd ők is átadnak a következő nemzedékeknek. Tisztelt ünneplő közösség! A szülőföldön való boldogulás egyik legfontosabb biztosítéka az anyanyelvi közösség a családi kereteken túl. Ezért törekszünk minden eszközzel arra, hogy minden magyar család számára elérhető legyen a magyar óvoda és a magyar oktatás. A cél, hogy a gyermekek felnövekedve szülőföldjükön találják meg számításukat, tervezzenek magyar jövőt. Ennek érdekében támogatjuk a külhoni magyar oktatási hálózat megtartásához és bővítéséhez szükséges beruházásokat. Ennek érdekében valósítjuk meg a Kárpát-medencei óvodafejlesztési programot,
amelynek keretében itt Erdélyben 90 új óvoda, illetve bölcsőde épült és épül, és több mint 380 újult már meg, vagy fejeződik be hamarosan a felújítása. A bölcsődétől a felsőoktatásig segítünk, hogy a magyar közösség erősödjön, fejlődjön. Építéssel és fejlesztéssel, az intézmények bővítésével, korszerűsítésével, működésének, módszertani segédanyagok és eszközök biztosításával, sőt, a diaszpórában a hétvégi magyar iskolák támogatásával törekszünk mindenre. Mindezekkel több mint 300 000 magyar gyermek számára tettük lehetővé a minőségi anyanyelvi oktatást a Kárpát-medencében és a diaszpórában. Ezekben az intézményekben a versenyképes tudás megszerzésével és az erős közösség megalapozásával válnak a gyermekek nemzetünk cselekvő tagjaivá. Örömömre szolgál, hogy itt Vargyason is megújult környezetben lesz lehetőségük erre az óvodásoknak. Nagyon szépen köszönöm a meghívást, köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet. Köszönöm szépen az államtitkár úrnak is a szavait. Most pedig felkérem a Romániai Magyar Pedagógusok Szövetségének elnökét, Burus Siklódi Botondot, hogy ő is mondja el a gondolatait. Az előbbiekben említett 2017-es, 18-as évben, amikor meghirdettük a programot, Dimény János széki elnökünk, kollégánk javaslatára került a vargyasi iskola, illetve a vargyasi óvoda ebbe a beruházási keretbe. Akkor még csak a kerítésnek a felújítása, játszótérnek a telepítése és a külső környezetnek az alakítása volt a fő cél, de aztán a lehetőséget adták, hogy ugyancsak a János, illetve igazgatóasszony megkeresésére próbáltunk további lépéseket tenni. Akkor találkoztam polgármester úrral, igazgatóasszonnyal, eljöttünk, helyszíneltünk, és döbbenetes látvány tárult elénk, hisz egy nagyon-nagyon megviselt állapotban levő épületet találtunk a különben moderné alakított környezetben. És akkor azt mondtuk, hogy mindent megpróbálunk azért, hogy a felújítása az épületnek sikerüljön. Tudtunk a Nemzetpolitikai Államtitkárság segítségével plusz pénzt hozzárendelni, és kiemelném viszont azt, hogy a polgármester úr és a csapata, feltételezem, és az iskolavezetés mindenképpen nagy-nagy együttműködésről és az együttműködésnek egy olyan formájáról tett tanúbizonyságot, amivel nem sok helyen találkoztunk az óvoda fejlesztési program keretében. Hisz az a hozzáállás, amivel az épület hátsó részének a felújítását bevállalták, és nem csak bevállalták, hanem most nagy elégtétel számomra, hogy látom, hogy gyönyörűen el is készítették, sőt, az itt tervező által betervezett, de előre nem látható hibáknak a feltárása után azt is sikerült helyi erőforrások bevonásával megoldani. Ez mutatja azt, hogy a magyar kormány által biztosított önzetlen és nagy grandiózus programnak a részeként a vargyasi óvoda a helyi erőknek a mozgósítása által tudott megújulni. És biztosítani szeretném az államtitkárságot, hogy bármilyen más a szakmát érintő projektben továbbra is stratégiai partnerként szívesen állunk a rendelkezésre. Köszönöm szépen, és sok sikert kívánok a vargyasiaknak. Köszönjük szépen, elnök úr! Most pedig Vas Csilla Kovászna megyei tanfegyelőség körzeti felelőse is mondja el gondolatait. Megkülönböztetett tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit a felújított vargyasi óvoda átadási ünnepségén. Minden közösség megítélését nagyban meghatározza az, ahogyan gondoskodik gyerekeiről és időseiről. A vargyasi óvoda felújításába fektetett anyagi és erkölcsi hozzájárulás egy szép példája lehet annak a felismerésnek, hogy egy kis óvodai csoportnak is nagy szerepe van abban, hogy egy településen megmaradjanak a fiatal családok, merjenek gyermekeket vállalni, és magyarságuk, hitük megtartására és továbbadására neveljük őket.
Ma Magyarországnak olyan felelős kormánya van, amely rég felismerte, hogy jól átgondolt jogszabályokkal, megfontolt támogatási politikával, valamint az egyházakkal és a szakmai szervezetekkel összefogva Kárpát-medence szerte segítheti a hit és a magyar kultúra továbbadásában kulcs szerepet játszó magyar óvodákat és oktatási intézményeket. A magam és a Kovászna megyei tanfelügyelőség nevében Isten áldását kérem minden ránk bízott kicsi gyermek testi-lelki egészségére és növekedésére, értelmi és erkölcsi kibontakozására és az itt dolgozó munkatársak szolgálatára. Köszönöm, hogy megkaptam. Köszönjük szépen önnek is, most pedig felkérem Gál Károly parlamenti képviselőt, hogy ő is mondja el ünnepi gondolatait. Örömömre szolgál, hogy Vargyas köszönhetően az itt lakó szorgos embereknek napról napra szépül, fejlődik. Rendezett középületek, épülő utak, hidak, víz- és csatornahálózat hirdetik, hogy van élet. Konok elhatározás, hogy itthon, szülőföldünkön megkapaszkodunk. Ha elmentünk, akkor hazajövünk. Keményen dolgozunk, és felneveljük gyerekeinket, hogy soha el ne halljon a gyerekzsivaj, és soha el ne halkuljon a magyar szó e falak között. Köszönet a magyar kormánynak a segítségét, hiszen mi minden rendelkezésre álló forrást, lehetőséget kihasználunk, hogy építsük az erdélyi magyar oktatást. A bölcsőde program, az iskolák felszigetelése, az óvoda program, a Szapiencia Egyetem új magyar karainak a megnyitása, mind azt szolgálják, hogy nemzetünk, népünk felemelkedjen, és felkészültebben találkozzon a 21. század kihívásaival itt a szülőföldünkön. Bátran mondjuk Szent György Alberttal, hogy olyan lesz a jövő, mint amilyen a ma iskolája. A ma átadott óvoda záloga és jelképe a mi jövőnknek. Sok sikert kívánok a gyerekeknek, a tantestületnek, és köszönöm szépen a hallgatót. Köszönjük szépen a képviselő úrnak is, most pedig felkérem Tamás Sándor urat, Kovászna megye tanácsának elnökét, hogy ő is mondja el ünnepi gondolatait. Mindig azokon az embereken, azokon a közösségeken lehet segíteni, azok mellé lehet odaállni, ahol egyrészt vannak ötletek és van helyi erőforrás. Itt éppen Borús elnök úr mondta el, hogy milyen helyi ötletek voltak, és milyen helyi erőforrást tettek hozzá. Igen, ilyen emberekhez, ilyen közösség mellé lehet odaállni. És nyilván, hogy ez nem csak az óvodaépületre érthető, nem csak az oktatási intézményekre érthető, hanem tágabb összefüggésben Vargyasra. Nyilván jó leső érzés nekem is, önöknek, valószínű vargyasiaknak még inkább, hogy itt átalakítottuk a faluképet az elmúlt hónapokban, az elmúlt években. Kiszélesítettük az utat, járható járdák, csatornázás, azelőtt vízvezetés történik, csatornázás, hogy mondjam, vízelvezető árkok, födött vagy nyitott árkok, és közben építünk egy olyan hidat, amelyet ezelőtt 120 évvel építettek legutoljára. Nem dobjuk el az Ócskavasba a műemlék, ipartörténeti műemléknek számító hidat, hanem levittük a Selyemkertbe, hogy ezt a vargyasiak nevezik. Tehát visszatérve, hogyha kicsit tágabb összefüggésből nézzük, azokon a közösségeken, azokon az embereken lehet segíteni. Oda lehet irányítani a figyelmet, ahol kopogtatnak, ahol csengetnek, ahol vannak jó ötletek, van helyi kezdeményezőkészség, és természetesen először oda teszik a helyi erőt, és ahova még mellé kell rakni, akár megyei, akár pedig tágabb értelemben magyar kormány támogatását. Véget ért itt egy ilyen 100 évet tartó székelyföldi magyar magány. Mert jó 100 éve, vagy még annál is több, mi sokszor úgy éreztük, hogy ilyen magányos harcosként itt a Kárpát-medence szegletében vívjuk a magunk csatáit. És az az igazság, hogy olyan jó 10-12 éve, vagy már annál is több, van egy olyan magyar kormány,
aki mellénk áll, és az előbbi gondolat mentén oda teszi azt, amire szükség van. Ha van hely ötlet, ha van hely kezdeményezés, és ha van hely erő, akkor oda teszi a magyar kormány is a Nemzetegyesítő Program keretén belül azt, ami úgy érezzük, hogy kiteljesíti a mi jövőnket. Köszönjük szépen, köszönöm szépen a kedves invitációkat, szívesen jövünk máskor is, főleg amikor a hídi majd elkészül egészen. Köszönjük szépen az elnök úr szavait, és reméljük, hogy minél hamarabb fogunk a hídnál találkozni. Most pedig Imács Lajos Vargyas község polgármestere is elmondja a gondolatait a kedves vendégeinknek. Én egy kicsit kiemelném önöknek, hogy miért érzem én ebben a történetben kiváltságosnak magamat. Ebben az épület együttesben én 46 évvel ezelőtt léptem be, alig 2 éves koromban. Itt volt édesanyám pedagógus több évtizeden keresztül, váltás 40 évtizede, majd már esőgen is közel 15 évet tanított ebbe az épület együttesben. Tehát az épület együttes, ez nekem mondhatni egy ilyen szívügyem volt. És nem csak ez a középületünk, hanem a többi is. Nem volt olyan esztendő, hogy ne látogattam volna ide-vissza, ne dolgoztunk volna kertbe, tantermekbe, iskolakezdésnél. Ez a kapcsolat valójában ezzel az épület együttessel nekem nagyon fájóként érintett, és visszaszöknék a 2020-as helyhatósági választások idejére, 2020 szeptemberére, amikor községünkben látogatott Vince Roland, európarlamenti képviselő. Akkor ketten feltároztuk a községünk összes középületét és közterületeit, és valló szívvel kell mondanom, hogy akkor nem lettünk büszkék a középületeink és közterületeink állapotára sem. Miután kimentünk ebből az épületből, és a képviselő úr sajtósai megkérdezték az európarlamenti képviselő urat, hogy mit szól ennek az óvodaépületnek a helyzetéhez, hát engedjék meg, hogy most ezt úgymond idézzem a képviselő urat, hogy ő hogy fogalmazott. És a következőket mondta, hogy itt állunk az óvodaudvaron, be kell vallanom, hogy, és bátran kijelenthetem, hogy ez a Vargyasi óvoda épülete a legrosszabb épület, ha azt nem egy éven. Ezért kérem önöket, hogy egy olyan polgármester jelöltet támogassanak a helyhatósági választásokon, aki tenni akar és tenni tud, képes a változásokra, képes uniós, magyar kormányos pénzeket és országos és megyei költségvetésből akar forrásokat lehívni. Polgármesterségem első hetében, 2020. októberében eszméltem rá, hogy miért is az elmúlt 100 esztendőben miért nem lehetett ezt az épületet felújítani. Akkor jöttem rá, hogy itt komoly problémák vannak, terület és telkönyv problémával küzdött el az udvar és kert. 2020 novemberében érkezett Burusi Klódi Botond és csapata, az igazgató úr, Olah Sándor, a fejlesztési programkoordinátor, Vargyas községben, és akkor eszméltünk rá, hogy mit is kellene tenni, hogy is kéne folytatni ezt a munkát, hogy is tudnánk terveket szőni és felújítani. Párhuzamosan elhatároztuk akkor közösen, hogy egy levelet fogunk intézni a nemzetpolitikai felelős államtitkárság részére, és párhuzamosan elkezdtem a telekönyvezési folyamatokat rendbe rakni. Felkértem egy Sepsiszentgyörgyi telekönyvezéssel foglalkozó céget, hogy jöjjenek és segítsenek. 2020. decemberében elkezdtük a felmérési munkásokat, és 2021. márciusában tiszta telekönyv volt már kezünkben. Az óvodafelújításból egyik kulcs szereplő, ahogy az elnök úr említette, Olah Sándor volt, hiszen nagyon sokat dolgoztunk közösen ezen a projekten. 2021 nyarára dőlt el
hogy támogatni fogja, vagyis a magyar kormány támogatni fogja 70 millió forinttal ezt a óvoda együttesnek a felújítását. És akkor Sándorral nekiestünk a számításoknak. Sándor mutatott be egy kolozsvári cégnek, akikkel majd elkészítettük a óvoda tervrajzait, és ki is számítottuk, hogy mire is elég ez a 70 millió forint. Hát előre egy kicsit, mert bevallom, ijesztő volt a kép, hiszen kiszámoltuk Sándorral, hogy nagyjából az első főépületet fogja ez a 70 millió forint úgymond érinteni, és ebből akár ennyit tudunk felújítani. És akkor elkezdtünk ötletelni Sándorral, hogy mi legyen, és hogy csökkentsük a költségeket. Szerencsére a pályázati lehetőség teret adott. Megkérdeztem Sándort, mi van, hogyha mi elvégezzük a bontási folyamatot helyi erőből. Így kezdtünk neki 2021. augusztusában, költöztettük fel az oldalt az iskolában, és a bontási folyamatot helyi erőforrásból a polgármesterhivatal munkásai, a polgármester úr, én, szociális munkások és munkaórral elítéltek. Teljesen szétbontani ezt az épületet. A bontási folyamat 2021. szeptemberétől 2022. márciusáig tartott. Bontottunk tetőzetet, falat, csempét, padlót, plafont, egy szóval minden, ami mozdítható volt ebben az épületben, és amire a kivitelező, aki itt van körülünkben, megérkezett, hogy neki fogjon a munkának, 2022. márciusával teljesen egy üres épületet kapott, gőzerővel tudott neki látni úgymond a munkálatoknak. Valahogy 2021-ben mégse fért bele a fejembe, hogy akkor mi is lesz a hátsó kiszolgáló épülettel, akkoriban még az épület egy teljesen különálló épület volt. Gondolkoztam, hogy is tudnánk felújítani ezt a hátsó kiszolgáló épületet. Próbálkoztam a PNRR keretén belül, uniós program keretén belül a felújításba, de mivel a hátsó épület nem volt alapja, ezért nem volt se földrengés veszélyezett épületnek volt titulálva, ezért abban a pályázatban nem vettem részt. Így nem maradt más választásunk, csak is a saját költségvetésekre hagyatkozhattunk. Megkértem a kolozsvári céget, hogy készítsék el a hátsó kiszolgáló épületnek is a tervrajzait és az engedélyeit, ami a terveket le is verifikáltattuk. 2022 őszére párhuzamosan már tudtunk dolgozni a hátsó kiszolgáló épületen és ezen az első főépületen is. Én meg szeretném köszönni a helyi képviselőtestületemnek is a segítségét, mivel úgy a területmódosításnál tanácsot kellett elfogadniuk, mind a hátsó épületnek a finanszírozásában. Ezért is csapatmunka, mert ez egyedül nem sikerülhetett volna. Köszönöm szépen a segítséget Kovács Noémia tanácsának is, mert ahogy az elnök úr említette, hogy ahol jó ötletek vannak, ők mindig támogatnak, tehát azt is bátran kijelenthetem, hogy évről évre az elmúlt 3 esztendőben nagyságrendileg sokkal nagyobb támogatásokat kapunk, mint az előtt. Én köszönöm szépen mindenkinek. És örömmel hallottam azt, hogy jó pár gyerek van itt Vargyason, a községben, akik megtöltik élettel, és akik értelmet adnak annak, hogy van egy óvodánk, mert ha nem lennének gyerekek, akkor csak lenne egy üres épületünk. Úgyhogy most ők következnek, lázasan készültek, és izgatottan várják azt, hogy bemutassák a mai ünnepségre készült műsorokat, úgyhogy fogadják az óvodásokat nagy szeretettel. Fényes cifra palota, megnyitott az óvoda. Tessék, tessék, beljebb, beljebb, vidám itt bent minden gyermek, kártya is van mesebelén, csupa mókával van teli. Menjünk el oda, úgy szeret
kis óvoda, ki a csoda jár oda? Kis barátok távolra, nem is mennék máshova. Nagyon-nagyon ügyesek voltatok, és köszönjük szépen az óvónéniknek is, hogy mindig türelemmel, mindig kedvességgel viseltetnek a gyerekek iránt, és köszönjük szépen azt a munkát, amit minden nap végeznek, hiszen a szülők nyugodtan ülnek otthon, hiszen tudják, hogy mindig jó kezekben vannak a gyerekeik, és mindig olyan pedagógusok vigyáznak rájuk, akik mindent megtesznek annak érdekében, hogy a legjobb tudásuk és szeretetük szerint neveljék a gyerekeinket. Úgyhogy még egyszer nagy tapsot kérek az óvónéniknek is, hiszen nélkülük sem lenne az óvoda olyan jó, amilyen a mi óvodánk. Még az ünnepélyes szalagvágásra kerülne a sor, felkérem Lilkei Árpád unitárius lelkészt, hogy állja meg a mai ünnepségeket az épületeknek, a gyerekeiknek. Az örökkévaló egy igaz Istennek áldása, jósága, megtartó szeretete legyen ennek az óvodának a munkáján, gyermekeket, Jézust és magától az Atyát, az Istent befogadó szívet, lelket
kitáró, átölelő szeretetén. Isten áldása legyen a gyermekek életén. Úgy, amint Jézusról írja a Biblia, növekedett testben és lélekben, Isten és emberek előtti kedvességben, szeretetben. Úgy növekedjetek ti is, s legyen mindig gyermek az óvodában. Isten áldása legyen a szülők életén, akik bizalommal fogják kézen a gyerekeket, és hozzák ide az óvodába. Isten áldása legyen a pedagógusok munkáján, akik szeretettel ölelik át a szülőktől az óvodában töltött időre a gyermekeket. És legyenek mindig felnőttek, idős emberek, akik Isten áldásával emlékeznek az óvodára, és valahányszor elmennek kapuja előtt. Így tekintenek rá. Az Úr áldása maradjon mindannyiunkkal. Amen. És hát nem csak a legkisebbek, hanem a nagyobbak is készültek a mai ünnepségre, ugyanis a szalagvágás ideje alatt a 7-es diákok gitárjátéka teszi még emelkedettebbé a hangulatot. Itt vagyunk ismét, most már sokat gyára, leültünk picit együtt, de még nem dőlhetünk át, de van még dolgunk a világban, bőven van mit tennünk, megmaradjunk köztünk, de nincs még muszáj időnk. Gyönyörűen beszéltek, öröm hallani a hangot, és remélem, hogy reméltek még jobban, miben vagytok, mert nincsen határokon, ahol egy nyelvet beszélnek, mesternek hívják az ember, adjuk talán a tényleg. Megtanulom, megőrzöm, tanítom, továbbadom, szüleim nyelvét, a gyerekeim hangját, elmondni nem hagyom. Megtanulom, megőrzöm, tanítom, továbbadom, szüleim nyelvét, a gyerekeim hangját, elmenni nem hagyom. Magyarul érzek, magyarul félek, magyarul kérek, magyarul élek, magyarul sírok, magyarul mondok, magyarul írok, magyarul sojtok, magyarul tűrök, magyarul küzdök, magyarul dobbanok.